Bálozókkal telt meg a KPVDS művelődési ház, a már hagyományosnak számító pünkösdi bálon közel 100-an mulattak együtt. Ez egy hagyományőrző pünkösdi bál, készülve már a jövő heti ünnepekre. Minden évben megrendezésre kerül, a KPVDS munkatervének kiemelt eseménye, a zenés táncos összejövetel. A programok összeállításánál fontos szempont volt, hogy felfrissítsék a bálozókat, így volt pingponglabda, tánc, tombola, sőt megválasztották a bál királyát és királynőjét is. A szervezésből a nyugdíjas klub tagjai is kivették a részüket. Minden évben hagyományként megrendezzük, és általában nagy létszámmal veszünk részt, ilyen 80-100 fővel. A területi nyugdíjas klub az 106 fős, a klubtagság nagy része itt van, és önkéntes tevékenységben segíti az előkészítési munkálatokat és az utómunkálatokat. Mi nagyon szeretünk idejönni, mert ezen a napon egy kicsit feltöltődünk pozitívan, és akkor egészen másképp állunk hónap hozzá az élethez. Már ezért megérte megrendezni a bált, és nem kérdés, hogy jövőre is várják majd a szórakozni vágyókat ugyanitt.